A szemétszállítás országos szintű átalakítása miatt változtatni kellett az önkormányzat ide vonatkozó rendeletén. A módosításnak az a lényege, hogy az önkormányzat által eddig biztosított kedvezmények megszűnnek, ami tulajdonképpen áremelkedést jelent azoknak a kalocsai lakosoknak, akik egyedül éltek, illetve ahol csak két személyes háztartások voltak. De erre a problémára van megoldás, ugyanis az egyedül élők egy 60 literes edényzet beszerzésével csökkenteni tudják a költségeiket. Kérjenek saját névre egy számlát, egy nyilatkozatot is vár a jegyzői osztályunk arra vonatkozóan, hogy egyedül él valaki. Az átrakó telepen hétfőn és kedden lehet bejelenteni, és ezek után olcsóbb lesz a szemétszállítási díj. Ez a gyakorlatban azt fogja jelenteni, hogy marad a mostani díjszabás, csak kevesebb szemetet lehet a kukákba gyűjteni. Az igazolásokkal kapcsolatban felmerült néhány kérdés. Várunk iskolalátogatási igazolásokat azoktól a tanulóktól, akik vidéken tanulnak, és egész héten nem tartózkodnak Kalocsán. A lakcím kártyával lehet igazolni, hogy valaki ténylegesen egyedül él, illetve olyan munkáltató igazolásokat is elfogadunk, ahol bizonyítható, hogy adott személy más városban vagy akár külföldön dolgozik. De nem csak az egyedülállók tudnak a kedvezményes díjazáshoz hozzájutni, ugyanis a két vagy több személyes háztartásoknak is van lehetőségük kisebb, 80 literes edényzetet használni. Ebben az esetben csak a saját névre szóló számlát kell a megvásárolt kukáról az átrakótelepen bemutatni. A társasházak külön megállapodást kötöttek a szolgáltatóval, és ezen megállapodás szerint személy szerint fizetik a szemétszállítási díjat, ezen most nem lehet változtatni. Aki viszont úgy gondolja, hogy kevesebb szemetet termel és kevesebbet szeretne fizetni, nekik az átrakóállomáson kell bejelenteni, hogy ők egyedül élnek abban a lakásban, vagy pedig elég nekik a 80 literes hulladékgyűjtő edényzet. Ennek következtében nem fogják a társasházak kukáit kicserélni, csak kevesebb szemét után fognak számlázni a lakóknak. Akik szeretnének élni a kedvezményes lehetőségekkel, és nem szeretnének többet fizetni a megszokottnál, azoknak július 31-éig kell az átrakótelepen bejelenteniük és igazolniuk a változásokat.